Végül is nagy szabadság kell ahhoz, és meg kell, hogy mondjam, hogy ez a televízió eddig ezt számomra biztosította, a neve Echo Televízió, ezt látják, hogy végül is kevés olyan műhely van, vagy televízió, amelyik megengedheti magának azt a luxust, hogyha van egy vendége, akit érdekesnek talál a műsorvezető, akit érdekesnek találnak a nézők, és hogyha a beszédében eljut a műsor végéig oda, ahol egy újabb fejezet kezdődne, akkor nem azt mondják neki, hogy sajnos letelt az idő, hanem lehetőség van arra, hogy újra elhívja az embert. Köszönöm, hogy elfáradt. Polgár Tamás Tomket a vendég. Sajnos arra nem lesz mód, hogy megismételjük mindazt, ami az első műsorban elhangzott, pedig többé-kevésbé azért arra folyamatosan támaszkodni kéne. Nem? Hát abban benne van a múlt, amit nehéz lenne jelentéktelennek minősíteni, a magánéletet, bármit. Annyit tegyen meg, hogy egy ilyen egészen szűk keresztmetszetben azért mond magáról valamit. Hát annak, aki nem látta a múltkori adást, én egy interneten ismert, mondhatjuk notórius figura vagyok, blogger, körülbelül naponta 8-10 ezer olvasóval. Fő jellegzetességem, hogy szeretem felháborítani az embereket. Ennek az egyik formája volt az, hogy a MTV ostrománál fényképeztem, aztán pedig ugye előzetes letartóztatásba kerültem ennek kapcsán, meg voltak mindenféle más akcióim is. Hát aztán ki miről jegyez meg engem. Foglalkozása, életkora. Foglalkozásom, programozó, életkorom 30 év, egyébként pedig egy kis pólóboltot üzemeltetek. Amely éppen most költözött új helyre, így és felvilágozásnak indult. Ez elvileg és gyakorlatilag a megélhetés? Igen. A TV székházánál való szerepvállalásról nem volt szó múltkor, mert ugye én azt kérdeztem, hogy ha onnan eljutnánk a jelenig, ahhoz mennyi idő kéne, és mit mondott, mennyi idő? Hát kifejteni az egészet, hogy kezdődött ez az egész tévéostrom az én szemszögemből, az egy olyan 20-25 perc, aztán a lényegi részek az még egy műsoridőt az helyes, hát ez elvileg adott, de még nem vagyunk a Szabadságtéren, még a Kossuth téren vagyunk. Kossuth téren vagyunk, mégpedig ugye Gyurcsány beszéd elhangzásakor, ugye, az egész azzal kezdődött, én megdöbbenten olvastam ezt a hírt az Indexen, hogy a Gyurcsány mit mondott, hát én azt hittem, ismerve az Indexet, hogy hát ők kicsit átköltötték a dolgot. Mert az Index olyan? Hát az Index azért szokott azért trágás szavakat használni, gondoltam, de hát most mit fog elszólni, a Gyurcsány, hogy ilyen szavakat adtak a szájába, aztán én döbbenten olvasom, hogy igen, ő ezt mondta. Nem mondom, ebből balhé lesz, nem nagy, de kicsi. Na hát ugye pár óra múlva hívott engem föl egy másik kereskedelmi tévének a riporter, hogy tudok-e arról, hogy a Kossuth téren emberek gyülekeznek. Hát mondom, nem tudom, de nézzük meg. Gondoltam, megint kimegy az 50 hülye, megmutatják a zászlót, örülnek maguknak, mondjon le, hazamennek. Jó. Kimentünk, hát tényleg ennek indult, mert olyan 20-30 ember lézengett ott, hanem viszont az este 10 órára, mert azért igencsak megnőtt az a tömeg. És amikor másnap kimentem, akkor már megdöbbentően sokan voltak, tehát a liftből kiléptem, vagy a metróból kiléptem, és valami iszonyatos hangorkán fogadott a téren, mert éppen valakit éjjeneztek vagy anyáztak, már nem emlékszem. De és az egész Kossuth tér úgy tele volt, mint annak idején az Orbán Viktornak a híres nagygyűlésén, tehát még a mellékutcákban is álltak. Tehát az nem 500, meg 1000, meg 10 000 ember volt, az legalább 100-200 ezer ember volt, aki ott volt. És hát megpróbáltam előre verekedni magam, hogy megnézem azért mégis, hogy mi van, mert volt egy kis színpad, ugye az előző napon még egy ilyen nagyon ilyen Schuster megoldásokkal üzemelt ez az egész. Valaki hozott egy kis hangos beszélőt, és azzal mondogatta mindenki a programot, hogy ki hogy mondjon le. Hát másnapra 64 vármegyések azok szereztek hangcuccot, rendesen építettek, igen, Torockaiék, meg mások is, építettek oda egy kis színpadot, ilyen raklapokból arra föl lehetett menni, és kicsit ilyen Hyde Park jelleggel bárki beszélhetett. Most ez akkor még nem volt olyan nagy probléma, mert tényleg azok mentek föl beszélni, akik tudtak is beszélni. Jó, akik akkor fölmentek és beszéltek, miről beszéltek? Általában ugyanarról, hogy úgy mondjam, voltak civilek és közszereplők vegyesen, tehát aki fölment civilként, az elmondta, hogy ő miért utálja a Gyurcsány kormányt, meg stb. Persze, mindenki utálja, aki ott volt. Utána fölmentek. Mi tartotta őket össze? Hogy mi terelte őket össze? Igazából egymást hívogatták az emberek telefonon, hogy ez egy gyertek kézé, Kossuth tér, tüntetés, minden. Na most az a furcsa, hogy tüntetés marha nehéz szervezni Magyarországon. Tehát még hogyha az ember rendesen megszervezi, nekem volt ilyesmi szerencsém, kell egy marha jó indok hozzá, hogy az emberek kimenjenek, tehát azért nem fognak kimenni, csak hogy kín legyenek. Van valóban egy ilyen körülbelül olyan 100 fős kis kemény mag, ilyen vegyesen, ilyen szerencsétlen elborult alkoholistáktól az akciónyugdíjasokon keresztül a igaz magyar harcosokig, egy olyan 100 ember, aki minden tüntetésen ott van, de az még nem tüntetés. Igazi tüntetés az olyan 300-400 főnél kezdődik, és olyan 600-700 főnél mondhatjuk azt, hogy na, az már kezd komoly lenni, pedig ezek nem olyan nagy számok. Tehát egyszer volt, például beszéltem egy tüntetésen a Bord-FK székház előtt, ott körülbelül 1000 ember lehetett. Tehát az már egy elég nagy tüntetés volt. Na most itt viszont összejött 100 000 ember, és teljesen spontán. Tehát ezt nem szervezték, mi ezt volt nem a cél? meg. Mit akartak? Egyelőre semmit nem akart ez a tömeg, és igazából ez lett a végzete is az egésznek, mert oda mentek, de nem tudták eldönteni, hogy mit akarnak. Valakinek kellett volna vezérelni?
kellett volna valakinek az élére állnia. Csak sajnos... És akik az élére álltak, azokról mi derült ki menet közben? Az alkalmatlanság vagy más? Hát igen, hirtelen jött ez a dolog, és ugye volt is egy ilyen pedzegetés, hogy azt hiszem, hogy az Index volt, hogy na ki lesz a vezérjük. És akkor felsorolták mindenkit, aki közszereplőként ott volt, többek között én is, ilyeneket, mint a Csurka Istvántól kezdve a Hegedűs Lórántól keresztül a Torockaig, mindenkit felsorolták, hogy ki az. Mert valóban volt ott kb. 20-30 ember, akit a tömeg ismert, akit a tömeg hallgatott így vagy úgy valamennyire. Magamat is közéjük sorolhatom, hát ez most megtiszteltetése, azt majd eldöntöm. De igazából nem tudtunk ezzel mit kezdeni. Tehát ott van 100 000 ember. Most egy olyan akcionista számára, mint ön, ezért ez nem feltétlen hazai terep, ez inkább vendégpálya. Így van, így van. De ez egyikünknek sem az. Tehát egyikünk sem volt arra fölkészülve, hogy hirtelen így gyakorlatilag, hogy a történelem odaadok minket egy 100 000 ember elé, és akkor ne, csinálj velük valamit. Lett szerep, és ha nem lett, miért nem lett? Hát... Ez egy érdekes kérdés. Tehát, mondom, kezdettől fogva az volt a probléma, hogy a tömeg nem tudta, hogy mit akar, nem tudta, hogy kit akar követni. Maga tudta? Nem. Hogy maga mit akar? Nagy vonalakban tudtuk, hogy rendszerváltás, új kormány, stb. De ezt nem voltunk abban a politikai és történelmi helyzetben, mint ahogy most se vagyunk, hogy ezt meg lehessen csinálni. Tehát jelenleg még egy olyan rendszer van, ami betonkeményen belekapaszkodik ugye a közelmúlt történelmébe, mindenféle érdekcsoportokba, ezzel nem lehet most jelen pillanatban mit csinálni. Tehát ezt még mindig vannak, akik nem ismerték föl, volt, aki már kezdettől fogva felismerte, mondjuk én ezek közé tartozom, tehát én már kezdettől fogva láttam azt, hogy jó, hogy itt vagyunk 100 000-en, de ebből nem lesz túl sok jó. Ugye nem is lett. Felszólalt? Igen. Mit mondott? Még pedig nagyon érdekes pillanatban szólaltam föl, pont akkor, amikor a tömeg a tévéhez el akart indulni. Hát én néhány szót szerettem volna szólni, többek között arról, hogy hova vezethet ez, meg hogy hát lényegében ezt akartam elmondani, hogy itt most józanság kell, mert 100 000 embert most 2 provokátort beküldenek közénk, és azonnal elindul a tömegnek legalább a fele valamerre törnizúzni. Mint ahogy ez sajnos meg is történt, de napokkal később mindenkit meglepetésként ért ez a tüntetés. Nem csak minket, hanem a túloldalt is. Tehát azokat is, akik szét akarták ezt zavarni, akik félre akarták vezetni, csak napok múlva ébredtek rá, hogy itt be kell vetni a provokátorokat, mert valamit kell csinálni. Akkor ott a Kossuth téren az a tömeg, aki összejött, ez egy teljesen spontán, tiszta népi megmozdulás volt. Majdhogy nem olyan, mint 56-ban. Úgy 56-ban is így indult, csak akkor egy kicsit durvább volt a helyzet. De ekkor történt ez az eset, hogy valaki jött, pont mikor én fönn voltam a színpadon. Ez úgy megáll az összehasonlítás a kettőnek? Meg, egyértelműen megáll, igen. Mégpedig azért maga a mentalitás az, ami megtartja ezt. Tehát végig mindig az események alatt. Az a fajta mentalitás, hogy itt nem egy zavargó tömeg volt, tehát nem azért mentek ki az emberek, hogy fú, most gyújtsuk fel a parlamentet, pusztítsunk, öljünk rendőrt, stb., mint hogy megpróbálták beállítani. Nem egy csőcselék volt ott, mert ezt nagyon szerették ezt a szót sokáig használni ránk. Nem, kiment egy rakás ember, aki valóban nagyon dühös volt. Csak annélkül, hogy definiálnék, mert ez nem az én tisztem, maradjon meg a miniszterelnök úrnak, aki legutóbb a reformszót definiálta meglehetősen hosszan, de végül is megdönteni egy rendszert erőszakosan, hát egy forradalom többé-kevésbé valami ilyesmi, itt valójában az erőszak és a rendszer mi lett volna? A rendszer az már az volt, amit a múltkori adásban is ecseteltem, egy nemzeti alapokon álló rendszer. Ugye ez most nem menjünk bele hosszan ebbe, tehát volt nekünk egy olyan rendszerünk, egy alkotmányunk, nevezetesen a Szent Koronaton, ami 1000 éven át megtartotta a nemzetünket, és nem kéne arra hivatkozva kidobni, hogy hülyeség, mert ez már elavult, mert hogy miért akarunk itt királyságot, ez nem királyságot jelent, ez egy ősi magyar tanrendszert jelent, ami egy általános erkölcsi és etikai rendszer. Egy alkotmány lényegében. Most ehelyett van nekünk, a Sztálin elvtárs által nekünk adományozott 47-be hozott alkotmányunk, amit egyébként a rendszerváltásnál is kikötöttek, mármint ugye a köztársaság kikiáltásánál, hogy ez egy ideiglenes alkotmány, és alkotmányozó nemzetgyűlésnek kell dönteni a megváltoztatásáról. Most ugye egy forradalom az elvileg úgy zajlik, hogy elfoglalnak tévét, rádiót, minisztériumokat, átáll a rendőrség, átáll a katonaság, és végül is lemond az, aki éppen hatalmon van. Nem forradalom volt ez, hanem a csírája. Mint ahogy nem diktatúra van, hanem annak a csírája. Tehát azt mondanám, hogy egy nagyon korai állapotú diktatúrát figyelhetünk meg Magyarországon, aminek persze megvan az a történelmi tapasztalata, hogy hogyan nem kell diktatúrát építeni. Tehát az például biztos nem lesz soha többé Magyarországon, hogy fekete autók járják az országot, és mindenki fél a csengőtől. De fekete autók azért vannak. Tehát nem fogják ezt nyíltan csinálni, máshogy fogják csinálni, mint régen, mások fogják csinálni, mint régen, ez fejlődött. Jó, most ott vagyunk a Kossuth téren, hétfő este van? Azt hiszem hétfő volt, igen. Mi volt hétfőről kedre Viradóra? Illetve mi volt abban? Nézzük, csak 18-19-én volt az ostrom, ez 17-18? Nem, 18-19-én. Na akkor mondom, fönn voltam a színpadon, és akkor jött valaki, azt hiszem az egyik HVM-es volt, hogy srácok közé most mondják, HVM hogy az a 64 vármegye. Nem mindenki beszél ezt a nyelvet. Bocsánat. Igen? Szóval jött, hogy srácok, a közszolgálati televízión egy büdös szó nincs rólunk. Azt mondják, hogy 5-600 ember van kint, és jelentéktelen az egész, és szórakoztató műsorokat adnak.
És akkor a tömeg az akkor bepöccent, hogy hát menjünk oda, beszéljük meg velük. Ha ott az ember nem mondja, az egész nincs? Lehetséges, de lett volna előbb-utóbb valószínűleg, vagy valami más lett volna helyette. Tehát a tömeg valójában meg akarta magát mutatni? Valójában meg is mutatta magát a tömeg, csak ugye ez lényegében az egésznek az arcúcsapása volt, hogy nem foglalkoztak velük. Tehát, hogy azt mondták, hogy ez egy komolytalan dolog, ez nem tartozik a mi köreink, ez szélsőséges, marginális dolog. Ott álltam a színpadon, a tömeg az el akart indulni, és én voltam az, aki mondta nekik, hogy srácok, nem menjetek oda, mert megindult vagy 5000 ember kapásból, az azért marha nagy tömeg. Mondom, nem menjetek oda, mert figyeljétek meg, ott lesznek a rendőrök, kaptok egy kiló könyvgázt, aztán nézhettek. Mondom, próbáljuk meg ezt valahogy rendezni velük, mert ott is emberek vannak, lehet, hogy értenek a szóból. Nem értettek, de ez később derült ki. Akkor találtuk ki azt, ezt mondjuk nem én találtam ki, hogy a Torockai ment oda, meg a, hogy hívták a másik srácot, még elfelejtem, a Magyarok Világszövetségének a budapesti elnöke. Akkor nem a Takács Andrásnak kéne. Nem a Takács, mindegy, lényegtelen. Oda mentek ketten. Hír TV-nek a kamerája is rögzítette, hogy lényegében a portás így Fokhegyről elzavarta őket, azután pedig miután nem mentek el, ezután foglyul ejtette őket a biztonsági szolgálat. Hát ilyen nincs. Tehát ez egy köztörvényes bűncselekmény, személyszabadság korlátozása minden, hogy jön ehhez a királyi televízió. Mindegy, lényegtelenül ott maradt, a Torockai ki tudott szabadulni, félrelögdöste az inkálósokat, visszajött és elmondta, hogy mi történt. Na erre ment oda a tömeg. És akkor már nem volt, aki megfogja őket. Na ezt úgy hívják, hogy provokáció. Na most, hogy ez tudatos provokáció volt-e, vagy tényleg csak valami hülye... Nem az a tény, hogy nem voltak hajlandóak engedelmeskedni. Ez a tény, utána pedig az, hogy így bántak ugye a követekkel. Ugye 56-ban pontosan ez történt a rádiónál. Tehát oda mentek a követeléseket beolvasni, mi még oda sem mentünk egyébként. Oda mentek a követeléseket beolvasni, elfogták ugye az ávósok a követeket, és ezután tört ki a lövöldözés. Most itt valami hasonló volt, különbség, akkor még nem voltak követeléseink, csupán annyit kértünk, hogy legyenek szívesek a közszolgálati televízióban korrektül tudósítani. Azokat a pontokat ön ismert egyébként? Ismertem, igen, de csak később olvastam. Akkor még úgy tudom, nem is voltak pontok, mikor oda mentünk. Tehát annyi volt, hogy oda mentünk, és a tömeg ezt követelte, hogy jöjjenek ki egy kamerával, és mutassák meg. Így kezdődött az egész, hogy oda menjünk, és megmutatjuk magunkat, hogy basszus, nem 500 ember, hanem 100 000 ember. De lehet még a számokkal játszani, hogy 50 000 vagy 150 000, kinek mennyi a jó, nem 2 ember, nem 500 ember volt ott. Oda mentünk, és a tömeg nem tört zúzott, mint ahogy állították, mert ugye próbálták ezt így sokan beállítani, hogy azonnal oda ment ez az őrjöngő tömeg, ugye a futballhuligánok, meg a többi, és elkezdték ott bontani a környéket. Ez nem igaz. Csak ugye a Királyi tévének a felvételei azok nem nagyon kerültek ki. Mert bentről természetesen, mert ők se hülyék, ugye kamerázták az egészet. Azok a fotók, amiket végül is elhozottak ismét szembeget cserélek, azok mikor és hogyan készültek? Hát ez már egy későbbi kép, ugye nyilván. Ez a kapunak az ostromáról készült ez a kép. Erre mindjárt rátérünk. Tehát a lényeg az, hogy több mint egy órán keresztül ott volt a tömeg a televíziónál, valahogy így, ez egy akkori kép, itt van, tessék, pont azt látjuk. Tehát ez a tömeg odament és megmutatta magát, hogy itt vagyunk, tessék, itt van az 500 emberetek, mutassátok meg. Nem voltak hajlandóak, mert nem vettek róla tudomást. És van egy, ugye pont erről beszélgettünk délután, mert ugye műsor, mikor előkészítettük, hogy vannak emberek, akiknek egyszerűen egy más valóságban élnek. Sajnos a médiában nagyon sok ilyen ember van. És a tévében egész egyszerűen voltak sokan, akik úgy döntöttek, hogy erről ők nem akarnak tudomást tenni, mert ez nem illik bele a képbe, hogy egy ilyen van. És van egy nagyon árulkodó videófelvétel erről. Az egyik bentről készített felvétel, ezt nem mutatták be a televízióba, de a videobomb.hu-n megtalálható, ez egy videó megosztó weboldal. Bentről kamerázzák az embereket, hogy ott állnak, sokan, követelik, hogy gyertek ki, ezt kiabálják, meg is látják a kamerát, integetnek neki, hogy gyertek le, és a háttérből lehet hallani, hogy az egyik kollégina így ilyen unott flegma hangon megkérdezi, mit akarnak ezek? És ebből minden benne van. Tehát a kollégina az nem megy oda az ablakhoz megnézni. A kollégina az, mint egy ilyen zavaró bogarat, mint egy fábogár megjelenik a konyhába, és megkérdezi, mi ez. Mit akarnak ezek? És eszébe nem jut, hogy azok ott emberek, akiket most éppen inzultáltak kvázi. Mert a közszolgálati televízió, amit az ő adójukból fizetnek, az hazudott róluk. És a közszolgálati televízió le akarja őket tagadni. Hát persze, hogy bepöccentek. Ezen kívül, ugye, mint mondtam, ott foglyul ejtették az egyik követet, amiről nem tudunk semmit. Nem tudtunk ott semmit, senkit nem tájékoztattak arról, hogy mi történt, és akik ott voltak maga ennek a tömegnek milyen volt része, vezetője, csoportvezetője? Nem voltam én vezetője, én ott mászkáltam és fotóztam, és fotózni mentem ki, én ugye a blogomba tudósítottam mindenről. Tehát ott nem tudtunk semmit. Tehát ez elképzelhetetlen, hogy Magyarországon egy ilyen esemény legyen, és ön ne jelenjen ott meg egy fényképezőképpen. Persze, mindenképpen. De hát ez elég furcsa dolog, hogy például a számos médium nem képviseltette magát. Tehát például a kereskedelmi televíziók híradói, azok több órás késéssel mentek ki. Pedig az elején ott kellett volna lenni, mindig. Tehát ezt mondom, hogy egyszerűen egy ilyenről nem akarnak tudomást venni. Tehát ilyen nincs és kész. Akkor sem, hogyha ott vannak, látják és a kamerával föl tudják venni, ilyen akkor sincs. Ugye egyedül a Hír TV volt az, aki komolyan vette ezt az eseményt. Na és itt történt ez az eset, hogy ugye felsorakoztak rohamrendőrök a kapunál. Őket először elkezdték mindenféle papírgalacsinnal, meg ilyenekkel dobálni, nem kövekkel, hangsúlyozom. Tehát kifejezetten figyeltek is arra, hogy senki ne bántsa a rendőröket. Mint mondtam, ez így egy ilyen
szellemiségében 56-hoz hasonlítható dolog volt, ez egyszerűen nem akartak rendőrtást. Utána jött rá, akkor jött rá, vagy de hát ugye ahhoz, hogy az embernek erre legyenek emlékei, ahhoz ön és én is fiatalok vagyunk, ön még fiatalabb, mint én, tehát ahhoz valamilyen olvasmányélmény kell. Így van, olvasmányélmény kell, nagyon szeretem a történelmet, 56-ról is nagyon sokat olvastam, édesapám ott volt a rádiónál, meg a diák tüntetésnél is, tehát ő mesélt erről, és megelevenedett az, amit ő mesélt, meg amit a visszaemlékezésekben olvastam. Tehát az a tömeg, ezt egyszerűen nem lehet leírni szavakkal. Tehát ez a barátom, aki most épp kínul az előcsarnokban, véletlenül lelkismert, ő a saját blogjában gyönyörűen leírta, hogy egyszerűen nem lehet azt elképzelni, hogy együtt vonul egy 100 000-es tömeg, és nem azt figyeli mindenki, hogy most mikor fogja hátba szúrni őt a másik, nem azt figyeli, hogy hú, ez idősebbenek csókolommal kell köszönni, nem, mi magyarok vagyunk, és ez egy életérzés. De akkor elvileg a tévénél nem kellett, vagy nem lehetett volna megállni, hanem tovább kellett volna menni a szó képletes és valódi értelmében. Tehát ez nem történt meg, mert nem volt vezetése az egésznek. Ez egy annyira gyors eseménysor volt, mint mondtam, hogy senki és ami aztán később alakult a tévénél? Később ez úgy alakult, ugye, hogy megdobálták a rendőröket papírokkal, meg mindennel, de most erre történt egy rendőri hiba, valaki a roham rendőröket támadásra utasította, és hát nem tudom megmondani pontosan, mert egy óriási nagy tömeg volt, tehát én se láttam be, pillanatnyilag éppen a rendőrség is azon szórakozik, hogy valahogy összeszedje, hogy mi történt, de egy századerőnek tippelném, ami megtámadta a tömeget, és egész egyszerűen elővették a legrosszabb stílust, amit is Fradi meccseken lehet látni, ütöttek, vágtak mindenkit, akit láttak. Na most a probléma az volt, hogy nem a kemény magnak mentek neki, akik ott a kapunál dobáltak, bár még ők se csináltak túl durva dolgot, hanem hátul, ahol a bámészkodók álltak, hát kik álltak ott, mindenféle egyetemisták, nyugdíjasok, aki csak úgy kijött bámészkodni, egyszerű melósok, mindenki. Jó, egyébként egy ilyen tömegben az ember külön tudja választani, hogy ki akar rendszert változtatni, és ki az, ez olyan, mint egy koncert. Tehát a koncerten is az első sorban ugye azt tombol, aki tényleg nem koncertezni akar. És hogy megyünk hátra, ugye egyre inkább úgy szolidabbak lesznek az emberek, és ilyen kis 10 éves szolid kislányok, azok leghátsó sorba fognak állni az anyukájukkal. Egyértelmű. Hasonlóan alakul ez egy tüntetésen is, pláne egy ilyen eseménynél. Hát evidens, de hát ez tömegpszichológia, így fog működni. Tehát az események sűrűjében mindig a kemény mag van, értelemszerű. Ön is ott volt? Hát igen, előre mentem fotózni. Én is ott voltam, meg még jó néhány riportertársam különféle hírmagazinoktól, Kulucinfótól, meg Roxerdától, meg ilyenektől. De mindjárt ott beszélgettük, néztük is, hogy mi történik. Most nem volt az olyan heves ostrom, mint ahogy ezt előadják, de ez mellékes. Tehát mikor hátul elkezdték verni az embereket, akkor ez a kemény mag bepöccent, hátrament, és egy kicsit megbeszélt a rendőrök, hogy figyelj, nem kéne 17 éves kiscsajt aljánál fogva húzni a földön, megütni. Ugye a rendőri brutalitást nem október 23-án kezdték. Most ezt sokáig nem hitték el nekünk, hogy ilyen volt, aztán mindenki megnézhette élőbe október 23-án, hogy is történik ez. Mondjuk Vipera az nem volt, de úgy különösebben nem fogták vissza magukat a fiúk. Nem, miután ezeket a rendőröket ugye visszavonultak, hát erről van egy videófelvétel, ez ilyen fejvesztett menekülést utoljára Stalingrádnál lehetett látni. Ezek után ugye bevonták azt a szakaszt is, amelyik az ajtót védte, elbarikádozták a kaput, és mivel a tömeg akkor már kellően föl volt hetszel, hogy ez már sokadik provokáció volt. És én mondom még egyszer, én egyáltalán nem vagyok erről meggyőződve, hogy ez egy tudatos provokáció volt, tehát ezt lépésről megtervezték, mert ez egy valami hihetetlen zseni lett volna, aki előre látja az eseményeket. De egy olyan ostobasággal álltak hozzá minden vonalon. Ostoba volt a rendőri vezetés, ostoba volt a tévévezetése, egyszerűen nem fogták fel, hogy mi az, hogy 100 000 ember összejön és akar valamit. Jó, egy dolgot hadd kérdezzek, nem akarom elterelni a beszélgetést, de ugye önnek egyéni akciói voltak általában. Igen. Amiről itt most beszélünk, és aztán megyünk tovább, ez semmilyen vonatkozásban nem az ön egyéni akciója, de mégis úgy beszél róla, minthogyha ez akár annak a része is lehetne. Lehetne végül is. Én egy voltam a tömegből, történetesen kvázi riporteri minőségben voltam ott, tehát én nagyon sok mindent megfigyeltem, amit mások nem. Meg én fotóztam, stb. Tehát kifejezetten azért mentem oda, ahogy ezt Kalocsán annak idején mondták, ön egy poliészter, tehát több funkciója van. Jó. Amikor elvadultak az események, és amit az emberek leginkább az emlékezetükben megőriznek, és amivel kapcsolatban ön azt állítja, hogy mindaz, amit a tévévezetés mond, hogy történt törzés, zúzás bent, ám de ön az ellenkezőt állítja, és ezt fényképekkel tanúsítja, erről mit tudna mondani? Hát ha a fényképeket megnézzük még egyszer, ugye itt van például néhány iroda, amit állítólag kifosztott a csőcselék. Most a csőcselék az kb. 5 főből állt, akik az én vezetésemmel körüljártunk, mert a tömeg az megállt a kapuban, néhányan bementek az előcsarnokba, és ott nézték, ilyen nagy plazmatévék voltak, amit állítólag elloptak, azon nézték a különféle más televízióknak a műsorait. Most azért, hogy ott van egy plazmatévé, ha például az vagy egy monitor, ez egy monitor. Az mit bizonyít, hogy más szobából adott esetben nem vittek el? Ez marha közel van a bejárathoz, tehát körül lehet nézni. Ezt értem, csak én, mint egy egyszerű néző, ez alapján azért... Ennyi volt az idő, amikor fotóztam. Tehát ez közvetlenül a kapu betörése után, amikor állítólag óriási nagy fosztogatás volt benne. Hozzáteszem, hogy a rendőrség tudtommal egyetlen egy vagyon elleni bűncselekmény miatt nyomoz a TV ostrom kapcsán, ez egy laptop eltűnése, tehát ez minden, ami eltűnt. Illetve volt még egy hajléktalan, akit megfogtak a forradalmárok, nem a rendőrök, aki pucolt volna kifelé egy monitorral. Önt minimálisan sem foglalkoztatta azt, hogy egy olyan intézményben van,
ahova úgy ment be, ahogy bement? Tehát ez ott akkor a forradalom része volt? Ez a része volt, természetesen. És ő meg dokumentálta azt, ami történik. Így van. De semmilyen rossz szándékkal nem mentem oda, egyébként egyikünkben sem volt rossz szándék, és az, hogy mennyire tisztán működött ez a dolog, mint mondtam, 56 szellem. Jó, de azt követően, hogy bementek, mintán lehetett tudni, hogy a tévé a szó szoros értelemben nem funkcionál, annak mi volt a célja? Nem ez volt a célja. A cél az volt, hogy felolvastassuk ezeket a követeléseket, amiket közben a torockaiak megfogalmaztak, de még erre sem voltak hajlandóak. És ugye az az érdekes. És az mi nem elég egy delegáció? A delegáció bement, ugye említettem, de több delegáció ment be a szó valódi értelmében. Mármint? Hát, hogy több ember ment be, mint egy delegáció. Hát a végén már igen, tehát ugye a békés megoldások csődöt mondtak. Tehát egyszerűen nem voltak hajlandóak komolyan venni bennünket, ez volt a probléma. Tehát úgy gondolták, hogy itt vannak ezek a birkák, egyébként azonosítja magát az egész társasággal, igen. A forradalmárokkal, vagy nevezzük őket, ahogy akarjuk. Igen, igen, hát én közülük való vagyok, én azért vagyok itt most is többek között. Tehát miután elfoglaltuk a tévét, körbejártam kamerával, és azért készítettem ezeket a fényképeket, mert pontosan lehetett tudni, hogy itt azt fogják mondani, hogy ki lett fosztva, föl lett gyújtva mindent. Nem igaz. Meg lehet nézni, még ott van a kávéscsésze is az asztalon, hogy ott hagyták, mikor elpusztultak. Mekkora volt a csalódás az ügyben, hogy ami a cél volt, az legfeljebb másnap következett be? Hát elég nagy. Az a baj, hogy, mint mondtam, senki nem készült fel erre az eseménysorozatra, de maga a tömeg sem, és nem tudtuk, hogy mit akarunk. De tudtuk nagyjából, hogy most így Gyurcsány mondja le, meg de hát ezt reálisan nem lehet elérni. Tehát azt, hogy a tévét elfoglaltuk... Ha felolvasták volna, se biztos, hogy azért az mindjárt bekövetkezett volna. Nem, de el lehetett volna kerülni ezt az egész balhét, meg ami utána következett, azt is. Szóval mondom, hogy nagyon, nagyon különös dolog volt egyébként, mert miután elfoglaltuk az épületet, a rendőrök benn maradtak, tehát akik védték az épületet, félrehúzódtak egy külön termekben, én beszélgettem is velük. De most ugye ami miatt aztán később önellen rendőrségi eljárás indult, és amelynek részleteiről beszámolt, de nem az a dolgom, hogy én kibeszéljem, hanem az, hogy ön elmondja azt, amit erről gondol, az a szabadságtéri hősi, vagy úgy nevezi, ahogy gondolja, emlékműnek volt a megrongálása. Igen, én vagyok az egyik, aki állítólag vezette ezt az egész rongálást. Érdekes módon mindenkit ezzel gyanúsítanak. Most az egy roppant érdekes dolog, kezdjük itt, hogy azt az emlékművet... Hát, hogy egy eszköz biztosított ahhoz. Így van, ezzel gyanúsítanak, csak menjünk vissza egy kicsit a múltba. Azon az emlékmű ellen már nem csak most tüntettek, és nem csak a nemes sapkás idióták, mondjuk erről pont nem hoztam fényképet, de volt róla egy óriási... Ön például nem tart a nemes sapkás idiótáktól, hogy kint megvárják és megverik? Nem. Nem, mert ismerem őket leginkább. De egyébként nem, mert akiket így megpróbálnak erőszakosnak... Nemes sapkás idióták, azok mitől idióták? Attól, hogy kicsit begőzöltek. Tehát azért ne felejtsük el, hogy jó, szép dolog a magyarság, mert minden van, akinek ez megy az agyára. Tehát ilyen injekciós turbo magyarokkal. De ránézve nem, a viselkedéséből, hát egyértelműen kiderül, hogy valaki így nem egészen tiszta. Tehát mondok is majd egy példát, egyébként egy konkrét provokátor, akinek ez ment az agyára. Mindegy. De például a Kossuth tériek között is rengeteg olyan lépett föl, akinek így ezek a nézetek nagyon megtetszettek, aztán közben lenyúltak a Kossuth térieknek a kasszáját. És miben ismert egyébként azokat, akik futólag ismerem, van akit személyesen is, meg volt, akivel együtt jártam középiskolában, de teljesen véletlen. Hogyan ment haza aznap? Dolga... Köszönöm, ragyogó nagyon kedves. Köszönöm. Hazamehetünk. Nem, hát ugye arra gondoltam, hogy ugye egy koncertnek vége van, egy rendezvúnak vége van, vagy együtt alszanak, de aznap tulajdonképpen dolga végezetlenek voltak, amit szerettek volna. Hát ennek nem itt lett vége. Én azt tudom, de akkor például az ember fogja magát és hazamegy aludni, letusol, alszik. Hogy megy ez? Hát büdösen nem fekhetek le. Rendben van. Tehát akkor az ember hazamegy. Persze. Valamikor 4 felé. Később talán. Mindegy. Én mondjuk még elmentem a kórházba, mert elvágtam a karomat, egy darab üveget eldobtak. Na mindegy, a lényeg, hogy miután a tévét elfoglaltuk, ez egy roppant érdekes körbejártuk, benn voltak a rendőrök is, tehát ők pontosan végignézték ezt az egészet, hogy mi történik. Magának semmi ízé nem volt az arcán. Mármint? Hát ilyen sál, olyan sál, gardó, anyám kénye. Most állat se azért viselik, hogy ne ismerjék fel őket, hanem azért, mert az nem jó, hogyha lefújják az embert könyvgázzal. Kapunál ugyanis válogatás nélkül fújtak mindenkit. Tehát az elején is, amikor még egy-két vehemensebben. Menjünk tovább annak érdekében, hogy eljussunk azért a máig. Önt ezt követően hogyan és miképp kapcsolták le, hogy ezt itthon is szokták mondani? Még azért szerettem volna elmondani, hogy kitörte össze a dolgokat a tévészékházba. Tehát tudni kell, hogy semmi nem volt összetörve. Tehát a büfét szokták mutogatni, mint a véres kardot, hogy ott az össze volt törve. Valóban, másnap össze volt törve. Most amikor azt elfoglalták, az úgy nézett, hogy becsődült oda 30-40 ember, meglátták, hogy ott a büfé, azonnal megálltak, egy srác beállt a pult mögé, kitett egy dobozt és becsületkassa. Lehet vinni bármit, de dobjatok be pénzt. Na most lehet, hogy a 100 forintért vitték el a 150 forintos vizet, most sajnálom őket, de nem volt ott törészúzás, meg fosztogatás. Tehát ennyire ügyeltek, hogy 56-ban is... De az örökös tagoknak a fényképei eltűntek, hogy az egész aula olyan benyomást... a falról egy képet.
Jó, hát én jóval később jártam Hát az aula a magyar televízióban. Arról van egy fényképem is, hát a kaput betörték persze, hát ott volt a barikádnak a romjai, meg minden. Hát igen, az egy károkozás. Mondjuk nem kellett volna elbarikádozni, nem kellett volna úgy körülbelül már is leszarni a tüntetőket, nem azt kellett volna mondani, hogy jó, itt van a 10 pontotok, felolvassátok, köszi, hello. Tessék nem lett szépen volna. beszélni. Bár 10 óra elmúlt. Miért kapcsolták le? Hát ez egy érdekes kérdés. Eredetileg Mikor és másnap este. Ugye én végig tudósítottam az egészről, és én voltam az, aki megírtam, hogy semmiféle törészúzás nem volt ott. Ment a blogján. Igen. Mikor jelent meg? Másnap reggel hajnalba tettem föl fényképekkel, mindennel. Tehát fényképeket az napi látogatottság mekkora volt? 30 000 körül. Irdatlan nagy, persze. Hát lényegben az egész ország engem olvasott, mert hírtévén kívül én voltam az egyetlen, aki részletesen beszámolt. Tehát, ez interaktív, vagy ez egyoldalú? Egyoldalú. Hát igen? Persze vissza is írtak nekem. Igen? Írtak, hogy hello, ott voltam én is. Válaszol? Hát néha, ennyi levélre már nem lehet, ami akkor jött. De minden a lényeg, hogy én voltam az egyetlen például, aki megírta, hogy nem volt semmiféle törés, zúzás, lopás, fosztogatás a tévébe, hanem ugye az történt, hogy amikor megérkezett a rendőri erősítés, ugye Veszprémből vagy honnan hozták őket, mindenkit kizavartak az épületből, a tudósítókat is. Mindenkit, kivétel nélkül. És utána érdekes módon össze volt törve minden, föl volt borítva az a kólaautomata, amit én ott voltam, amikor a Kurucinfo szerkesztői lefogtak egy gyereket, mert fel akarta borítani. Ugye ki akarta borítani belőle a kólát, megfogták és kivágták az épületből. Mondták, hogy öcsém, ez forradalom, nem fosztogatás. Ez így elhangzott. Miért vitték el? Azért, mert ne fosztogasson. Nem, magát. Ja, engem miért vittek el? Hát hivatalosan azért, mert hogy én bűnrészesként részt vettem egy rongálásban. Na most ezért nem szokás elvinni valakit, mert kb. A falra firkál a hülye gyerek kategóriájú. Ezt a szabadságtéri emlékünk. Így van, ezért vittek el engem az Andrássy út 60-ba, amit most nem úgy hívnak, hanem Aradi út 25, azt hiszem Nemzeti Nyomozóiroda, az az Andrássy út 60, ahol az AVH-nak volt a székháza, meg a nyilasoknak. Ott is maradtam bizony. Hosszú ideig. Hát 3 napig voltam ott, úgyhogy relatív. Van valami kis ilyen pszichológiai hatása a dolognak, hogy azon a kapun megy be velem az autó, mivel annak idején a nagyapámmal, akinek ott a fejetüdejét leverték. Lehet, hogy ugyanabban az árkában voltam, de ez most mellékes. Szóval oda megérkeztünk, ott először ugye előállítottak, ami 8 óra lehet, ott közölték velem, hogy hát ez van, rongálás, mondtam, hogy jó, hát majd kiengednek, volt már ilyen. És ezek után elrendelték a 72 órás őrizetbevételemet, mert hogy föláll a szökés és bűnismétlés veszélye. Most már kérdeztem, hogy most ne szórakozzunk egymással, milyen szökés és bűnismétlés, és akkor közölték, hogy engem csoportosan felfegyverkezve elkövetett hivatalos személy elleni erőszakkal gyanúsítanak. Mondom, hogy magyarázzák már el, hogy mi történt. És mondták, hogy hát volt ez az esemény, ugye, amikor megállították a tömegoszlató locsolókocsit ott a tévészékház előtt, hogy állítólag én vezettem a támadást ezzel ellen, és segítettem fölborítani. Az a kicsiség, hogy azt az autót nem borította föl senki, ez nem érdekelte őket. Na mindegy. Egyébként ez egy másik, egy nagyon lényeges pontja az egész tévéostromnak, ez amikor megállították ezt a kocsit. Mert egy más országban ezeket a rendőröket, akik szétverik a tömeget, meg ugye mutattunk itt egy fényképet egy összetört arcú lányról, akit szintén a rendőrök vertek össze, mert nagyon sok bekattant agyú rendőr volt, aki kiment a 19 évével, mint a Janicsár, és csak élvezte, hogy ütheti a bűnözőket. Mert akit eléraknak, az bűnöző. Sajnos nagyon sok ilyen rendőr van. Ugye láthattuk október 23-án is. Tehát ugye amikor megállították ezt a kocsit, ugye bent szerencsétlen 2 rendőr, aki benn volt, azok sírtak a félelemtől. Szépen kinyitották az ajtót, nem bántották őket, visszavitték a társaikhoz. Na most ezt később azt mondta nekem egy rendőrtiszt, hogy hát azok a beépített nemzetbiztonságiak voltak, akik kiszedték őket. Mondom, igen, de akkor miért jelentették be utána, hogy eltűnt a rendőrök fegyvere? Ellopták a nemzetbiztonságiak, a rendőrök visszaját, tényleg? Jó, most odajönnk az Aradi utcában, a naplóját tovább folytatta. Igen, folytattam. Volt egy fegyháznapló. Lehetőségekhez képest, hát eleinte nem nagyon tudtam írni, mert nem volt mivel, hogy bevittek úgy, hogy voltam, abban a ruhában voltam 2 napig, utána tudtak nekem. És azután kezdődött a házi őrizete? Az nem, előbb még voltam börtönben is, mert méne. Fegyházba, bocsánat. 1 hétig voltam. Erre utaltam, hogy ez egy hosszabb időszak volt, tehát nem 3 nap. Hát mondjuk van, aki tovább van bent, tehát szerencsére nekem. Mondjuk még most is van, aki az ott tartózkodása az minek okán volt? Hát annak okán, hogy én állítólag felborítottam ezt az autót. Most ez egy nagyon érdekes eljárás, mert ez úgy néz ki, amikor valakit előzetes letartóztatásba helyeznek. Kikkel volt együtt? Több sráccal is voltam, akik ott voltak a tévéostromnál, aztán később meg köztörvényesekkel, de ez már odébb volt. Tehát van egy bírósági tárgyalás, amikor elrendelik az előzetes behelyezést. Ezt ugye a bíróság megint, ott az ügyész, ott az ügyvéd, mindenki, és megindokolják, hogy hát ezt azért kell bezárni, mert szökés és bűnismétlés veszélye. És mindig nem foglalkoztak azzal, hogy amivel gyanúsítanak, az nem történt meg, de ez mellékes, a rongálásért meg nem szokás valakit börtönbe dugni. Volt már rongálva ez az emlékmű, először 56-ba, aminek a fényképeit egyébként most ilyen dicsőség a hősöknek feliratta, ki is állították az évfordulón, hogy ott bontják azt a szovjet obeliszket, hát ugyanezért minket meg lecsuknak, szóval nem sokat változott a világ, na mindegy. Szóval miután bekerültünk, ugye bírósági tárgyalás, és kb. 3 perc alatt, amiben lényegében letorkolták az ügyvédemet, közölték, hogy mindannyian, mert 3-an voltunk egyébként gyanúsítottak, hogy csoportos legyen, mindannyian megyünk előzetesbe. Hát mondom, jó.
jó. Most később beszélgettem srácokkal, kivétel nélkül mindenkit beraktak előzetesbe, és volt olyan, akinek a tárgyalás előtt kezébe adták az ítéletet. Ezek előre meg voltak írva. Hát egy szerencsétlen egyszerű paraszt gyerek volt, így berángatták az utcáról a gyanúsított. Dr. Gaudi Nagy Tamás, nemzeti jogvédő irodától. Ő egy régebbi ismeretség, vagy ez evidens volt? Hogy hát régebbi, mert már egy pár perben ő volt az ügyvédem, hát ő egy nagyon jó ügyvéd, azt kell, hogy mondjam, igazából ő hozott ki engem, meg neki köszönhető, hogy most nem vagyok házi őrizetben, mert simán meghosszabbították volna márciusig. Na hát lényeg a lényeg, hogy hát itt villámgyorsan mindenkit beraktak mindenféle börtönökbe, és először ugye a Nagy Ignác utcai fegyintézetbe kerültünk. Na most itt történt az, hogy az udvaron össze-vissza vertek mindenkit, akit értek. Tehát ilyen kis nem tudom, másnak nevezik, hogy szerencsétlen, frusztrált hülye gyerekek, akire egyenruhát húztak. Ezzel kapcsolatban ugye pont akkor, amikor múltkor itt volt, az egy csütörtöki nap volt, talán akkor volt tanúkihallgatása. Igen, valóban volt. Tehát egyszerűen a fegyőrök itt magukból kivetkezőt ütötték, rúgták az embereket. Annak lett bármi következménye, ami alapján ma eljárás volna ilyen nem. Közölte a BV országos főparancsnoka, hogy minden rendben van, mert ugye ez a befogadó eljárás előtt történt, a rendőrök viszont már leadtak minket, tehát ez voltaképpen nem történt meg, és hát sajnos a biztonsági kamera nem rögzített semmit. Hát van ilyen. Mondjuk amióta a világ meg szokták verni az embereket a börtönbe, úgyhogy kicsit nagy a pofájuk, de azért az, hogy 300 embert össze-vissza rúgdossanak, meg a sebesültet megbilincselve üssék, szóval hát legalább vegye le róla a bilincset, vagy nem tudom. A házi őrizetét ezt követően rendelték el? Igen, miután kikerültem a börtönből, ugye a Venyige utcai fegyházban voltam, ahol viszont egyébként nagyon emberségesek voltak az őrök velünk, nagyon normálisak voltak, meg normálisak voltak a körülmények is. De igazából csak a mennyire tudta azt követni, mi zajlik közben a külvilágban? Vagy nem igen? Rádió. Hallgattuk a rádiót folyamatosan. Sajnált, hogy nem lehet ott? Sajnáltam bizony. És mit sajnált benne? Azt, hogy nem láthatom, hogy nem lehetek ott, és nem tudhatom pontosan. Tehát igazából... Magának egyébként szánt volna szerepet? Nem, különösebben nem. Vagy nem többet, mint a TV-ostromnál. Vagy a tömeg szánhatott volna önnek szerepet? Hát minden bizonyom. Ön nem egy torockai? Nem feltétlenül. Nem, de Torockai neki se az volt a cél, hogy most az egésznek az élére álljon, és ő így vezetgesse ezt a 10 000 embert. Ő ugyanúgy került oda, mint én, egy ismert arc volt, aki megjelent, és akiben úgy, így vagy úgy, de bíztak. És nekem is nagyon sokan odajöttek, ilyen egy-két ember, meg kisebb csoportok, hogy hát szia Tomket, figyelj, mit csináljunk, hova menjünk, figyelj, most ennyien vagyunk, van egy magyar zászló. Önt így leszólítják, hogy az ember azt hallja a kereskedelmi csatornákon, hogy öntől kérdezik, hogy mi a helyzet, akkor ön valójában annak a tömegnek a milyen? Hát erre nehéz lenne egy önkéntes szóvivője? Mert ugye azért egy nagyon sajátos helyzetben van, mert miközben egyfelől hordta november 4-én a Csőcselék nevezetű sárga, mi annak a neve? Láthatósági mellény, közben ön az a komilfó, tehát megfelelő személy a média számára, akit informátorként használnak, amit egyébként a tömeg nyugodtan neheztelne is, hiszen ön mit áll szóba azokkal a médiumokkal, amelyek, és így tovább, és így tovább. És most erre kéne egy megfogalmazást találni? Hát ez valójában valószínűleg összefüggésben lett az ön akcionizmusával. Persze, tehát egyszerre bent és egy kicsit kint, egy kicsit megfigyelő. Igen. Tud az emberek közben újságíró is lenni egy kicsit? Persze, hát a blogger az bizonyos értelemben, igen, hát nálunk az újságírás, a zsurnalista blog az nem annyira ott van bennem, de ezt talán az eddig ismerettségünk kizárja, hogy itt heccelni akarnám. Az, hogy ez itt egy balhé, tehát nem az eseményről mondom, hanem ez, ugye minden ilyen eseménynek van egy olyan belső heve, ami az embert áthatja. Ez önből már hiányzott az idő, tehát nem azt gondolta, hogy ez itt egy buli. A televíziónál? Egyáltalán ez az egész folyamat, amelyről végül is lehet tudósítani, és amelyben az ember elemébe lehet. A dolognak, tehát mindenképpen éreztem. Ennek pátosza volt. Meg volt hangulata, hogy úgy tetszik. És ez egy leírhatatlan dolog. Tehát ezt az ember egy életben egyszer érezheti, ha csak nem ér meg 2 forradalmat. Egy hónapig voltán házi őrizetben, amiben lefebb kenyérért mehetett. Lehet, hogy a rendőrökkel milyen párbeszédet folytatott, az maradjon titok, mondván, hogy... Igen. Amikor gyakorlatilag ez alatt az idő alatt a nikkel szamovár elröpült a társadalom fölött, hiszen gyakorlatilag november 4-e volt tán az első esemény, amikor ön ott tudott lenni, ahol egyébként emberek voltak és zajlott. Igen, de még így is tudtam zavarni a legmagasabb köröket, mert például ugye a Szilvási úr, ugye a miniszterünk, nagyon fel volt háborodva, mert kimutatták azt, hogy én október 23-án rengeteget telefonáltam. No, igen, mivel én voltam bezárva, én raktam fel a híreket a kuruc.info-ra. Úgyhogy nekem jöttek be a jelentések, most itt ez történik, ott az történik. Jó, azt például, hogy a kuruc.info-t választja, és nem elégszik meg a saját blogjával, a mögött áll-e bármi is? Az, hogy ismerem őket, és másik dolog meg az, hogy az alapvetően egy hírportál. Tehát én egy szubjektív blogger vagyok, de alapvetően újságíró, tehát én nagyon sokáig dolgoztam. Persze. Tehát amikor Sólyom László azt mondja a Népszabadságban, hogy az ő tevékenységét nem befolyásolja sem a 168 óra, sem a kuruc.info, akkor azt nagyjából sejt, hogy ez a két
izé-bizé, hogy kerül egymás mellé? Hát igazából nem, de hogy Sólyom Lászlót ne befolyásolná semmi, azt azért kétségbe vonnám. Tehát Sólyom László volt az, aki a legutolsó lépcsőfok lett volna ahhoz, hogy ezeket az eseményeket elkerüljük, és nem tett semmit. De nem ez az első eset, mert ugye még a választások idején mi egy nagyon szigorú folyamatban bebizonyítottuk azt, hogy a választás csalás. Tehát megvoltak, mindenféle módszerek voltak, tehát például a MSZP székházból kikerült lefénymásolt kopogtató cédulák a múltkori választásokról, tehát egyelelőbről szigorú törvénysértés. Akkor voltak ilyen, mindenféle médiába beleástuk a dolgokat, hogy hogyan túrják ki a kisebb pártokat. Tehát lényeg az, hogy az egész demokrácia egy ugye ez csalás. fontos dolog, ez a kisebb pártokat, mert ugye az előző beszélgetésünket, aki nem látta, az nem tudja azt, hogy ön szinte egy apolitikus múltból jut el oda, amiről most beszélünk. Ez igazából csak egy része az életemnek, tehát én nem ezért élek, csak én ezt értem, de aki ezt most nézi, az nem azt a Tomcatet látja, akit egyébként az előző adásban láttak. Ugyanaz, de most az életének egy olyan másik szakaszát látja, ami alapján nem tud visszakövetkeztetni arra, amivel kapcsolatban most nem lesz információja. Így van. Tehát valójában azt tudja igazán összerakni, aki látta az előzőt. Történet lényege, hogy volt egy kis párt a választásokon, a zöld párt, ugye különösebben nem volt nevezetes semmiről, csak kitaláltak, hogy a semmiből hozzunk fel egy pártot, és nézzük meg, hogyha népszerű lesz, már hogy ismert lesz, akkor mit tud elérni a választásokon. Egyébként azt tudtuk elérni, ilyesmikkel például, hogy tortát nyomtunk a Demszky képébe, megcsináltuk az országos listát, a szükséges kopogtató cédulákat. Csak hogy az volt a probléma, hogy kiderült, hogy mi hiába adjuk be ezeket, mert olyan szint, most nagyon hosszú történet lenne leírni, meg ilyen kötek bírósági papírt mutogathatni, olyan szinten gáncsolják el az összes ilyesmit. Akár legyen az egy párt, egy társadalmi szervezet, akár, hogyha valamit akar, az biztos, hogy ki fogják siklatni. És ezt a legmagasabb szinten, tehát amikor összegyűjtöttük a bizonyítékokat, rejtett kamerás felvételek, hangfelvételek, lopott dokumentumok, mindent, összeraktuk egy szép paksamétába, és a másik kereskedelmi televízió kamerája is kísért minket, fölvittük a Sólyom László irodájába, hogy kezét csókolom, választási csalás, tessék átnézni. A mai napig egy büdös szó választ nem kaptunk. És ezek után ez a Sólyom László volt az, aki megjelent valamelyik újságnak a borítóján egy ilyen ekkora betűs felirattal, hogy nem szabad semmit elmaszatolni. Az önnek milyen érzés, hogy valójában azért az ön azért csinálja a dolgainak a zömét, hogy arra odafigyeljenek, hogy ennek van-e hatása vagy sem, az már egy másik dolog, de elég az, hogy akciózik, vagy lelkemélyen vágyja azt, hogy amiért akciózik, azban önnek legyen hatása az eseményekre? Persze, hogy azért. Hát az ilyesmit az ember azért csinál, hogy legyen valami hatása. De ez nem mindig jön be? Nem. Ez igazából... a Püspökladányi eset is azt mutatta a párnákkal. Hát ez egy félrecsúszott dolog volt, félrecsúsztatták azt a dolgot, meg mindegy, szóval dolog lényege, hogy amikor megtervezek valamit, az nem másról szól. Jó, ezről szintén ugye akkor nem esett még szó, hogy valójában ezek nem minden előzmény nélküli akciók, ezek olyan események, amelyeket most nem akkor beszélek, hát nem az. Amelyeket ő megtervez, sőt, amelyekben adott esetben stábtagként másokat is bevon, tanulmányozza a célszemélyt. Így van, hát amikor egy olyasmit akarnak lenyomni a társadalom torkán, kicsibe vagy nagyban, most ez teljesen mindegy, 50 ember vagy 5 millió ember előtt, valamit megpróbálnak lenyomni az emberek torkán, ami nem igaz, ami hamis, amiből kilóg a lóláb, és üvölt belőle, hogy ez egy hülyeség, és ennyiből meg lehetne csinálni, hogy bohócot csináljunk abból, aki csinálja, akkor ezt meg kell csinálni. Mondd konkrétum. Nagyon szépen ismétlem a szavakat. Konkrétum például, amikor ugye ezt a szerencsétlen Józsika gyereket, többszörös bűnöző, mindegy, leszúrták ugye a buszon. Jó, igen, rendben, nem mindegy, láttam múltkori adást, igen. Igen, lényegtelen, tehát ugye emlékszünk még erre a Mortimer ügyre, és utána csináltak egy óriási nagy tüntetést, hogy Magyarországon elharapozott a rasszizmus, és hogy úgy bántják a szegény cigányokat, és én erre kimentem egy táblával, amire az volt írva, hogy a cigányokat bántani tilos. Na ez az, amivel nem tudtak mit kezdeni a békés tüntetők. Azt árulja el nekem, hogy ez egy véletlen egybeesés, ami előkerült valamikor október közepetáján, hogy plágium vagy lelepleződés, hogy Tomcat barátnője 5 nappal Kövér László előtt hasonlított az űrhajósok hűpajzsához Gyurcsány Ferenc arcbőrét a blogján. Mármint ugye arról van szó, mintha átvennének szöveget nem csak Fábry Sándortól, hanem öntől is. Hát nagyon sok fideszes olvas engem, mint egy nagyon sok MSZP-s is egyébként. Lehetséges, hogy valaki olyan helyen olvasta, aki Kövér László szövegeit írja, és így átletve. Ez a poén ez nem is konkrétan a barátnőmtől származik, ez még korábban indult az interneten, hogy a Gyurcsány Ferenc arcbőréhez képest a űrhajóknak a hőpajzsa az Tesco-s zacskó. Azt kérdezem, hogy valójában ugye még legközelebb november 4-én tudott megjelenni, amikor megint a TV2-től, nem tudom, a legkülönbözőbb csatornákig azt kérdezték, meglátva önt, hogy merre megy a tömeg, kérdezték öntől, mint az Útinformtól, vagy a Főinformtól. Végülis a szabadságtériek hogyan csatlakoztak, vagy hogyan nem csatlakoztak a Fidesz menetéhez? November 4-e az nem másról szólt, mint hogy a... Csak egy másodperc türelem,
még a nemes sapkások vannak, és én végül is azt gondolom, hogy egy ilyen műsor, különös tekintettel, hogy ez egy második rész, ha valaki élni szeretne a telefonálás lehetőségével, én kihagytam a cetlimet, de szerintem a kollégák fel fogják tudni tüntetni a telefonszámunkat. Az utolsó 5-8 percben röpke kérdések és röpke válaszok erejéig megszólítható a vendég, és arra kértem Somát a rendezőt, hogy hangos telefon felkiáltással jelezze, ha egyéb iránt van olyan telefonáló, aki kérdezne. Elnézést. Miről beszéltünk? Ott tartottuk, a menetnél tartottunk. Ja, a menet, igen. A november 4-ének az egy nagyon nagy tanulsága volt, végpedig az jött ki belőle, és én ezért dobtam el a csőcselék feliratú, egyébként egy eredetileg poénból fölvett sárga mellényt, mert bebizonyosodott, hogy mi nem vagyunk csőcselék, amit ránk akarnak húzni. Ugye hogy nézett ki ez az egész? Ugye november 4-én a Fidesznek volt ez a nagy fáklyás felvonulása, jóval kevesebben voltak egyébként, mint mondják, de hát ugye propaganda az kell. Lényeg annyi, hogy ugye sok ezer ember fáklyákkal végigvonult fél Budapesten, és akkor most de jó, tüntettünk a rendőrterror ellen, biztos nagyon megijedtek tőlünk. Közben körülbelül ilyen 5-600 ember összegyűlt a Szabadságtéren, ott is elhangoztak különböző beszédek, erről meg arról, és utána innen is elindult egy menet, hogy csatlakozzon a Fidesz menethez, a végéhez. Na most persze ezt a Fidesz úgy adta elő, hogy sikerült megakadályozni, hogy a szélsőségesek ugye megzavarják, nem sikerült megakadályozni, hogy megvártuk a tömeg végét, mert mi is a közepébe akartunk beállni. Az érdekességek ott kezdődtek, mikor elért a tömeg az Asztóriára, és onnan nem volt terv, hogy mi merre menjünk haza. És egész egyszerűen az élen haladó menet, ugye az élen ilyen nagy fapajzsokból, ilyen bontsák le jelszót kialakítva. Hát a Budaházitól. A Budaházi küldte őket, ez a szovjet emlékműre vonatkozott, de egy bontsák le felirattal vonultak ilyen nagy pajzsokkal, ugye hivatalosan az ugye gumilövedékek ellen védő eszköz lenne. Ez a tömeg egyszerűen elfordult ugye a keleti pályaudvar felé, és ment. Tehát mentünk velük, Fidesz tömegből egy jó 1000 ember kivált, tehát ez egy elég szép mennyiségű ember volt ez, meg hát legalább egy 5-600 ilyen sárga mellényes újságíró, tehát a menet eleje az így világított sárgán egyszerűen. Mindenki azt kérdezgette, hogy hova megyünk. Hát mondom, mit tudom én, és hátrébb mentem. Na most annak a tömegnek se volt a vezetője, tehát az egyetlen, akit én úgy ismertem, hogy valamilyen vezető lehet, az a Novák Előd volt, oda, ahogy a Jobbiknak volt szóvivője, oda mentem hozzá, hogy figyelj Előd, hova megyünk? Szóval fogalmam sincs. Hát jó, akkor menjünk, majd csak feloszlatnak. És mentünk keresztül a Blahán, keresztül a mindenen, és valaki kitalálta, hogy menjünk a Köztársaság térre. De most érdekes mondom, a Köztársaság tényleg a kijelentéstől számított 3 percen belül legalább egy 1000 rendőr megjelent, ott összeterelték a egyébként ott megemlékezgető MSZNP vagy MSZP, mit tudom én, milyen nyugdíjasokat, és ott vártak minket csőre töltött puskával, hogy jövünk. Na most a tömeg erre gondolt, egyet elfordult egy mellékutcába, és ott hagyta őket. Most a rendőrök álltak sorban, mint az orgona, sípok hülyén, a tömeg meg elment. Az úgynevezett Árpád-sávos csürhe, hol megy keresztül, ráadásul pont a történelmi zsidó negyeden, de ez mellékes. És egész egyszerűen... Igen, köszönöm. Nosak. Jó estét kívánok! Jó estét, én vagyok. Ön van. Tiszteletem, jó estét, üdv mindenkinek. Egy konkrét történet a mostani beszélgetés. Elnézést, csak kérdés. Jó, a Magyar egy televízión. Köszönöm szépen. Elmondhatom? Nem, elnézést. Rövid idő, rövid válaszok. Tehát én azt gondolom, hogy Tomkét egy olyan személy, akit érdemes megkérdezni. Most az önök egyéni élményeire szíves elnézést kérek. Ezért sem volt az elmúlt időben a szemüveg így interaktív. Ha valamit tőle akarnak megkérdezni konkrétan, akkor azt tegyék meg, és ő ha akar válaszol, ha akar nem. A 877 05 55-ös telefonszámnak a tárcsázásával köszönöm, hogy feltüntették a kollégák, tehát 877 05 55, de egyéni történetükre ne haragudjanak, nem vagyok kíváncsi. Igen? Szóval Szóval a tömeg az ugye elkezdett kóvályogni, és mi lett az egészből? Visszafordultunk a mellékutcákon, teljesen irányítatlanul, nem volt a tömegnek a vezetője, nem volt egy főrendőr biztosítása sem. Kimentünk a Nagykörútra, a Nagykörút teljes egészében elzártuk, végigmentünk le egészen az Oktogonig, akkor már láttunk egy rendőrautót messze, az odajött, megnézett minket és gyorsan elment. Hát nem tudom, hogy miért nem jöttek oda a rendőrök, és elmentünk a Deák tér felé. És ez volt a bizonyíték arra, hogy ez nem csőcselék. Ugyanis egyetlen kukát se borítottak föl, egyetlen autót se borítottak föl, nem gyújtottak föl se tévészékházat, se minisztériumot, pedig érdekes módon éppen az úgynevezett futballhuligán csőcselék volt ott. Milyen érdekes. És a csatlakozás? Igen, köszönöm. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Jó estét! Tomkethez lenne egy kérdésem, hogy mi a véleménye azzal kapcsolatosan, hogy február környékén ez évben a TV vezetősége nagy plakáton hirdette meg, illetve tette fel kérdésként, hogy ha forradalom lenne, akkor melyik tévészékházát foglalná el. Erre mit tudna mondani? Köszönöm szépen. Előrelátóak voltak. Ez felismerült később. Ja, igen, hát ez véletlen egybeesés szerintem, nem hiszem, hogy ők tervezték. Hát bár mondjuk ahogy viselkedtek, lehet, hogy gondolták, hogy itt az alkalom, hogy a reklámszlogent beváltsuk.
Nem tudom. 877 05 55. Csatlakoztak, vagy nem csatlakoztak? Ha nem csatlakoztak, miért nem csatlakoztak? A Fideszhez? Igen. A Fidesz csatlakozott hozzánk igazán, tehát mi beálltunk a menet végre, de hát onnan már, hát a Deák tértől az Asztóriáig az mennyi lehet, egy 500 méter, azzal vonultunk. Na most, amikor meglátták az árpádsávos zászlókat, a Fidesz vezetők azonnal az összes hangos bemondóba bemondták, hogy a hivatalosan vége van, mindenki menjen haza, bocsánat, mossuk kezeinket. Akkor ez még más volt, mint a kongresszuson, mert ott volt zászló most, igen? Hát igen, de ugye eleve az volt a kérésük, hogy ne hozzanak zászlót az emberek. Ez így van igazán. Épp ezért találták, hogy meg tudják különböztetni tőlünk. Hát nem tudom, hogy magyar nemzeti gyásznapon miért nem lehet zászlót vinni, meg miért zavarja őket a magyar zászló, még ha árpádsávos is. Mindegy. És mondom, ez a több órán keresztül ment ez a rengeteg ember. Senki még csak oda sem nézett, hogy most ezek mit csinálnak. Mert hogyha most ez a pár ezer ember kitalálja, hogy most akkor mit tudom, bemennek a Bródi Sándor utcába, elfoglalják a rádiót, el tudták volna foglalni. Hát mire a rendőrök odaérnek, mi van? Hogy oszlott aztán szét a tömeg? Nem oszlott szét a tömeg, hanem az egyik srác, Fáber Karcsinak hívják, berohant a rendőrségre, gyorsan kért egy foglalási engedélyt. És ez a Vörösmarty tér? A Vörösmarty térre úgy van, mivel ő biztosította a hangcuccot a Kossuth téren, és gyorsan oda lecuccolt, és mire oda megérkeztünk, már minden rendben volt. És ott mondtam én el ezt, amikor de ez teljesen spontán. Teljesen, senki nem szervezte és irányította. És például a Vörösmarty. Köszönöm, jó estét kívánok. Jó estét. Jó estét. Halló, jó estét. Jó estét. Szeretnék egy kérdést Tomketnek föltenni. Tessék. Az édesapjával vagyok körülbelül egy idős. Olvastam a blogját a 56-ról, amit írt 2 évvel ezelőtt körülbelül. Igen. Honnan veszi a bátorságot, hogy olyan féligasságok alapján, amelyeket ön összeszedett valahonnan, olyan konklúziókat vonjon le, amit 56-ról leírt? Melyikre gondol? Mert elmondom röviden a kedves nézőknek, arról írtam egyébként 2 évvel ezelőtt, hogy egyrészt a mi generációnk semmit nem tud 56-ról szinte, ez az utóbbi 2-3 évben változott meg. Így van, erre tehát mi annyit tudunk róla, amennyit, hát én emlékszem gyerekként egészen meg voltam döbbenve, amikor elmondták nekem, hogy 56-ban volt egy háború, úgymond. A másik dolog meg, hogy ez az egész arról szól, hogy egyrészt tiszta forradalom nincs, 56 se volt az, még ha annak is indult. A másik meg az, hogy mint említettem, nem tudunk róla semmit, és éppen ezért kritikus szemmel szemlélve, amit nekünk elmondanak 20-30 éveseknek, abból igencsak válogatni kell. Valóban abban az írásban van néhány tévedése. Ön elmondott, vagy tessék? Amit ön leírt, az féligasságokra alapul, és ön teljes igazságot vont le belőle. Ön ismeri a teljes igazságot? Nem, de messze nem közelíti meg azt, amit ön levont belőle. Nem emlékszem, hogy mit vontam le, ami ennyire sértő lenne, hogy féligasság. Nagyon sok mindent, és hajlandó vagyok e-mailen önnel kapcsolatba lépni. Akkor tegyük ezt, és ezt a blogba lerendezhetjük. Egyébként több történelmi témában is van írásom, tehát én például írtam Kossuth Lajosról is, aki ugye azt ugye tudjuk, hogy ugye sikasztó volt, meg csaló volt, ezt csak így mellékesen mondom, de hogy miket csinált ő, ami miatt mi elvesztettük a szabadságharcot. Tehát kész csoda, hogy Magyarország még létezik, és ezt igazából Kossuth Lajosnak köszönhetjük, hogy ilyen válságba kerültünk akkor. Köszönöm szépen, jó estét kívánok! Jó estét! Jó estét kívánok! Gugocs! Jó. Jó estét! Igen, jó estét! Mondd jó estét! Jó estét! Na, rövid kérdésem, hogy Tomcat szerintem egy tök jó fej vagy, és én nem értem, hogy a Fiala úrral mi állt szóval, mert ő szerintem nem hiteles. Fiala úr nem haza. Én vezetem műsor tovább. Ez érti, mint vendéglátó, nem tudok válaszolni. Köszönöm szépen. Ha majd lesz egy saját tévé, megígérem, hogy nem hívom meg a Fiala urat. Jó. Jó? Szép álmokat. Köszi. A Vörösmarty tér miért nem folytatódott? Még egy kérdésre van idő, 877. Egyébként mindegy. Köszönöm, jó estét! No. Jó estét kívánok! Tessék! No. Ha én vagyok a telefonban, akkor a Tomcattől azt szeretném megkérdezni, hogy miért megy be egy ilyen tévéműsorba, és egy ilyen műsorvezetővel miért áll beszélni? Én őt nézem, és őre vagyok kíváncsi, de elég furcsa a műsorvezetés ennek a Fiala úrnak. Hát ezt már kérdezték tőlem akkor is, mikor Havashoz bementem. Maradjunk nálam, nem szeretném magamat összehasonlítani a Havassal. Jó, hát azért jöttem be, mert meghívott és korrektül bánik velem, hogyha pedig ő úgy gondolja, hogy egy másik oldalról ő támadni fog engem valamilyen álláspont szerint, akkor én ezt saját lehetőségeim szerint ki fogom védeni, ha sikerül, ha nem sikerül, akkor meg nem nekem van igazam. Ez ilyen egyszerű. Köszönöm szépen, engem ez a válasz kielégített. Örülök neki, jó éjszakát! Jó éjszakát! Volt az rádióműsoromban egy betelefonál, aki engem ismer, és aggódott, hogy hova fog jutni ez a beszélgetés, és most, amikor a második műsor vége van, én azon gondolkodom, hogy miközben ez olyan volt, amilyen, hogy vajon akik ezeket a kérdéseket felteszik, és ugye itt beszéltünk arról, hogy az internet milyen fura, mert hogy valakik látnak valamit,
a szemüveg, amit hordanak, az alapvetően alkalmatlanná teszi őket arra, hogy objektíven lássanak, hogy milyennek láthatták a mi kettőnk beszélgetését. Hát ez attól függ, hogy ki hogy nézte. Ugye a magyar társadalom egyrészt rettentő frusztrált, az egy nagyon szép varázsszó, ezt mindenkire rá lehet húzni, a másik, hogy baromira előítéletes. Ez megint egy másik ilyen buzzword. Az a probléma, hogy néhány évvel ezelőtt elkezdődött egy ilyen tendencia a politikai közbeszédbe, hogy nem értjük és nem is akarjuk érteni. És lement az egész egy ilyen homokozó óvoda stílusra. Ezt ugye elkezdte az egyik párt, folytatta a másik párt, most már ott tartunk, hogy az emberek már az utcán leköpik egymást, pedig hétköznapi emberek, semmi közük nem lenne az egészhez. És sajnos az eljutott egy olyan irányba, hogy most már mindenkit pocskondiázunk, mindenkinek véleménye van, és ez a másik dolog, hogy mindenki azt hiszi, hogy az ő véleménye szent. Egy utolsó kérdésre van még mód. Elnézést, a nemes sapkás idióták, és ott volt még egy történet, hogy a provokátor. A provokátor az egy különös történet, ugyanis provokátorok voltak és vannak, nem a tévéostromnál, hanem később. Egyrészt rengeteg sráccal beszéltem, akik találkoztak konkrétan olyan emberkékkel, aki ott ácsorgott ebbe a tömegbe, az Árpád-sávosok között egy Che Guevara pólóba, és kérdezték is, hogy mit csinál. És így, mikor körbekapták hatan, és megkérdezték, hogy mit akar, nem akarták bántani, csak ő megijedt, és így bevallotta, hogy ő kapott 8000 forintot, hogy jöjjön és törjön össze valamit. Ilyenek. És később láttak is egy-két srácot, akik se szó, se beszéd, oda mentek és betörték egy ház ablakát. Aztán elment. De nem a tömeggel voltak, jöttek, bedobták az ablakot, hello, elmentek. Egy rövid kérdésre van még mód, egy másodperc türelmét kérem, én még annyira vagyok kíváncsi, végül is a Vörösmarty tér egyszeri alkalom volt, vagy pedig elhalt? Nekem egyszeri volt, nem is lenne több értelme szerintem, voltak, akik folytatni akarták egy második Kossuth teret csinálni, de ennek szerintem nincs értelme. Az ön kérdésével és az adandó válaszsal, valamint azzal, hogy csütörtökön Csapó Gábor lesz a vendégem annak kapcsán, hogy a sportolók elismertségéről legyen szó, még akkor, amikor élnek. A jövő héten Kondorosi Ferenc lesz a vendégem egyebek között, és lesz még egy ilyen kvázi hónapértékelés. És akkor ön következik. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Rövid a kérdésem, miért pont az Árpád-sávos zászló a választott zászló? Köszönöm szépen! Az Árpád-sávos zászló az egy történelmi jelkép, egy 1000 éves zászló. Lényegben a magyar történelmi folytonosságot jelképezi. Ugye a jelképeknek az a funkciójuk, hogy egy bizonyos eszmerendszert, egy bizonyos gondolatvilágot testesítenek meg. Ugye ide tartozik nem csak az Árpád-sáv meg a Turulmadár, egy eszmerendszert jelképez például a Vörös Csillag, vagy egy eszmerendszert a Orrokkereszt, meg az összes többi. Nem csak rossz eszmerendszerek vannak, jó eszmerendszerek is persze. Ez a tömeg azért mutatta fel az Árpád-sávos zászlót, mert ezzel kifejezte azt, hogy az 1000 éves magyar értékrendet követi, ugye a Szent Koronatant és az ősi magyar értékeket. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfáradt. Én örültem, hogy elfogadtam másodszor is a meghívást. Kedden lesz a hónapértékelés, és csütörtökön Kondorosi Ferenc. Szép jó éjszakát kívánok!